barátaim, az élet nem olyan, mint szeretnétek. Sok minden van, ami nem jó, és ami több élet. De értesse a remény, ha a küzdelem kemény. Ha hitem, hogy boldog leszek, akkor is az enyém. És akármi is már, hidd el, élni jó. Hidd el, hogy élni jó, mint a madár. Olyan ez a cigányvakaró, hogy itt van ez a cigányvakaró. Tegyed ide a lisztet, ide teszi a lisztet, meggyúrja vízbe, akkor tesz bele pezsgőt, sót, víz, összegyúrja, és akkor ilyen vakaró belőle, és ilyen pár hétben ilyen finom lesz belőle. És kóstoljátok meg nyugodtan, hogy milyen. Egész nyugodtan meg lehet kóstolgatni, hogy milyen. És meg lehet mondani, hogy milyen jó vagy nem jó. Szalonnával, meg töpertővel, mindennel jó. Meg konzervával, babkonzervával, főzelékkel is jó. Meg levessel, amikor eszed meg. Azt te, király. Még ennek itt kell sülni, mert azért, hogy még erre nyers. Még akkor érzem, hogy ez nehéz, akkor még ez nem jó. Csak ha jó, már könnyű, már nagyon-nagyon könnyű, mint a papír, és akkor már tudjuk odarul, hogy megvan. Egy újabb holnapért tovább menni kell. De köszöntöm, hogy a Csaba testvér. Azt szeretném megkérdezni, hogy mi a terve a jövőre nézve. Én nagyon szeretnék egy hídat verni a Nem adom fel közösség segítségével, ami összekapcsolja a Kárpát-medencébe élő embereket. És ugye úgy gondoltuk, hogy ősszel, októberben megint lenne egy nagy koncert az arénába, ami kifejezetten a roma származású Kárpát-medencébe élő emberek felé nyúlna, tehát feléjük szeretnénk egy jókedvű, vidám, életerős, baráti jobbot nyújtani. Hát veletek Nem adom fel együttessel, Szent Ferenc Alapítvány árváival, hát ha eljönne Solyom László, az is nagyon szép lenne. Hát hogy tényleg, hogy érezzük azt, hogy összetartozunk, hogy együtt közösen csodálatos szép világot tudunk itt a Kárpát-medencében létrehozni, és úgy tudatosítsuk magunkba, hogyha mi egymással szembeállunk, akkor hát mindannyiunk élete sajnos pokolá fog válni. Igen, vallom, hogy jobb velünk a világ. Jobb velünk a világ cigány emberekkel, jobb velünk a világ, vagy jobb a világ a fogyatékkal élő emberekkel. Szín és gazdagság. Bár az úgynevezett normál társadalom úgy ítéli meg őket, hogy hátrányos helyzetben vannak, bizonyos szempontból igaz is. Mégis azt gondolom, hogy Isten szeretetéből vannak annyira gazdagok, hogy tudnak nekünk adni. Megmutathatják mindazt a szépséget, gyönyörűséget, amit hordoznak a sérültek és hordoznak a cigány emberek. Hiszen mind a két világ egy-egy kultúra, és ennek a kultúrának vannak értékei. Kár lenne kihagyni. Hát én azt szeretném, hogy telt ház legyen, tehát hogy minél többen legyenek. Tehát, hogy ha nem is fizikailag, de hát a médián keresztül az lenne jó, hogyha hát mindenki velünk énekelne és tapsolna, és együtt imádkoznánk azért, hogy tényleg itt a Kárpát-medencében béke, szeretet és egy jobb világ legyen. Jobb velünk a világ! Soha nem adjuk, így együtt, soha nem adjuk fel.
soha ne